olvasó igényeit, bár ezzel van különösen rossz tapasztalatom nekem és azokkal, akikkel együtt dolgoztam, hogy ugye érdemes angol nyelven írni, mert azt nagyjából tudják a magyarok is olvasni, és akkor ugye az egész világot meg tudod szólítani. Viszont, hogy milyen témára van igény, elkezdtünk egy közös projektet, egy elég komoly fantasy képregénnyel, politikai szálak, szerelmi szálak, gyilkosságok, tehát egy felnőtt tartalmú, de egy ilyen fantasy képregényt, és stabil 20-valahány olvasónk volt. És kérdezgettük, hogy mi az, ami tetszene nektek, akkor mi legyen benne több, és az jött ki, hogy a 22 olvasóból 12 nem olvassa el a képregényt, csak nézi a képeket. És ez egy hatalmas sok volt nekünk, amikor mi kerestünk egy brit férfit, aki fordít nekünk profin, tehát a mi angolunkból az ő tehát a brit angolba, tényleg komoly párbeszédek zajlottak le, és az olvasók egy jelentős része nézegette a képeket. Ez egy hatalmas sok volt, és akkor ebből jött az, hogy jó, de mi az, ami tetszik? A szex jelenetek. Ami nem volt kihangsúlyozva, tehát azért nem a pornográf volt, és ekkor a project manager kipróbálta, és sajnos bejött, hogy egy ilyen teljesen felnőtt képregényt csinált, aminek ez a témája, és egy hét alatt a 22 olvasó megduplázódott, aztán az is megduplázódott, tehát azért ez egy elég nagy trauma egy alkotónak, aki kitalál egy komoly politikai hátteret, történetet, történelmet, mitológiát, megalkotja a mély karaktereket, de csak az érdekli a külföldi olvasókat, főként amerikaiakat, hogy alakul bizonyos karakterek között a szerelmi élet. Úgyhogy azért ez elég nagy csalódás volt, de azért reménykedem benne, hogy nem csak ez van, és pont a visszajelzés miatt lehet úgy alakítani, hogy tetszen mindenkinek. Nagyon jó marketingfogások vannak, tehát egy cliffhangernél abba hagyni a sztorit, és szavazást indítani, hogy nem adni teljesen oda a stafétát, mert hát ugye nem ők az írók, de hogy akkor melyik az a karakter, aki alakítsa tovább a történetet, ezzel nagyon jól be lehet fogni az olvasókat, ha van rá igény, és ha ugye megtalálja a közönségét. Most már azért úgy, hogy van Facebook, könnyebb reklámozni, de tényleg nagyon rá kell feküdni, hogy ez összejöjjön, mert nem elég ahhoz, hogyha valaki mondjuk ügyes grafikus, vagy az író talál magának egy jó grafikust, nem elég, hogyha jó a sztori, szerencse kell hozzá, meg nagyon nagy erőbefektetés, meg energiabefektetés a reklámra, a marketing kampányra. És minden esetben, jó, hát többnyire ildomos az olvasói igényeket kielégíteni, mert ugye belőlük élünk, de mi történik akkor, hogyha az ilyen szavazásnál nem azt a karaktert jelölik ki kedvencnek, amely mondjuk éppen az író, az alkotóknak a kedvence, vagy akikre építették? Feltételezem, hogy tévésorozatoknál is van ilyen, és lehet, hogy aztán azt szerint alakítják a cselekményt. Tehát ilyenkor mit lehet tenni? Lehet azért annak a karakternek egy második esélyt adni, és akkor gyorsan egy úgymond spin-off sorozatot az előéletéről érdekességképpen, vagy egy alternatív valóságban játszódó történetet azzal a szereplővel eljátszatni? Hát igen, pont ezek a lehetőségek, meg szerintem valahol az alkotónak el kell döntenie, hogy mi a célja a történettel, az, hogy megéljen belőle, és akkor bizonyos áldozatokat kell hozni, akkor sokkal rugalmasabbnak kell lennie, vagy azt mondani, hogy bocsi srácok, ez az én történetem, lehet szeretni vagy nem szeretni, ugye akkor bejön az alkotói büszkeség, az önérzet, és akkor ez van és kész. Úgy is lehet esetleg, hogy igen, ezt mi is alkalmaztuk, hogy volt 2 karakter, akik ilyen kitöltő karakterek voltak a történet legelején, és valamiért mindenki imádta őket, annak ellenére, hogy volt 2 szövegbuborékuk. Tehát így jó, rendben, és nekik elkezdtünk rajzolni egy ilyen külön kis sztorit, ami tök érdekes volt, mert mondom, egy komoly alaptörténetről volt szó, ő meg 2 ilyen kis ügyefodott béna karakter volt, és akkor ők kaptak egy ilyet, ami jó, mert hogyha valaki például egy spin-offba csúszik bele, vagy azt szereti meg, utána később rákaphat a fő sztori szárra is. És ez nagyon sokat segít megint csak a marketingben.
Beszéltünk már a karakterek motivációjáról, ami nagyon fontos, ami hitelessé tehet egy karaktert. Na most karaktereknek az élete, életkora, mert ugye amikről beszélgettünk, képregénysorozatok, tévésorozatok, meddig élhet egy karakter? Mikor halhat meg egyáltalán? Mert tudjuk, hogy Wonder Woman nem halhat meg Superman se, de ott van egy logikus, tehát abban az univerzumban van erre egy logikus magyarázat, hogy miért nem. Batman ugyan halandó, de ő sem halhat meg, mert azzal egy illúziót ölnénk meg. De egyébként, hogyha nem szuperhősökről van szó, nem akarunk halhatatlan szuperhősöket, hanem mondjuk halandókhoz közel álló, vagy halandó hősöket alkotunk meg, vagy mondjuk egy más műfaj, a noir műfajban. Ebben is születtek kiváló képregények színesben és fekete-fehérben egyaránt. Egy nyomozó egyáltalán hogyan alakul az élete, megöregedhet-e, meghalhat-e, stb. Engem ezért lehet, hogy sokan utálni fognak, de én imádom a Trónok harcában, hogy mindenki meghal. Ez az, ami ad egy kis realitást egy karakternek. Szerintem akkor van kész egy karakter, ha tudjuk, hogy hol, mikor, hogy születik, és mi lesz a vége. Az egyik történetben például egy fantasy történetben egy tünde elf volt a főhős, de mindketten tudtuk a társalkotóval, hogy ez ekkor és ekkor meg fog halni. Én mindig azt érzem, ha nem tudom egy karakternek a halálát, jó, ez mondjuk nem szerepjátékba függ, mert akkor, hogyha kidobod az egyest, akkor előfordul, hogy agyoncsapnak buzogánnyal, de ha regényről is van szó, én akkor érzem lezártnak a karaktert, hogyha meghal. Én nem is nagyon szeretem ezeket a teljesen halhatatlan főhősöket. Mellékszereplőnél el tudom fogadni, főleg ugye a fantaziba, a sci-fibe, ahol indokolt egy istenség, vagy valami olyan létforma, aminél azt mondjuk, hogy oké, de hogyha egy szereplő halhatatlan, egy karakter, nem tudunk érte izgulni. Úgyis megoldja. Ez szerintem nem így van, ahhoz, hogy működjenek a cliffhangerek, hogy tényleg szorítsunk neki, hogy igen, sikerüljön, úgymond ott kell lebegnie a veszteség lehetőségének. Nagyon jó, amikor tudunk sírni egy karakterért, átvitt értelembe, vagy akár szó szerint. Ez az, ami megmozgatja szerintem az olvasókat. És visszatérve a tévésorozat... Bocsánat. úgy látszik a 10 óraira evett pogácsa még itt dolgozik bennem. Igen, kellett a karakterek haláláról beszélni, mindjárt itt bekövetkezik egy fulladásos halál. Reméljük, hogy nem. Akkor most beszéljünk egy kicsit a designról. Most már megjavult a gép, úgyhogy szerintem... Akkor megpróbáljunk? Akkor próbáljunk azt szerint menni. Hát van, amit már elmondtam, de akkor próbáljuk így, és akkor tudok majd mutatni konkrét példákat is egyes dolgokra, amiket mondtam. Ugye itt a célközönség van megszólítva, talán itt nem látok annyira most beöltözve legalábbis, de talán cosplayereket tudom megemlíteni, hogy az utóbbi évek trendje, hogy komolyan a verseny cosplayerek között, akik nem csak a saját örömükre csinálják ezt az egészet, nagyon megjelent a saját karakter megjelenítése téma, ami egy hatalmas szabadságot ad, mert eddig mi számított jó cosplaynek, hogy minél jobban visszaadjon egy adott karaktert, minél hűbb legyen, már maga úgymond az alapanyag is, tehát egy versenyzőnél elvárt, hogy egy olyan karaktert, játékszereplőt válaszol magának, akire mondjuk az arca, alkata hasonlít. Most, hogy megjelent ez a saját karakter formálásának a divatja, ez hatalmas lehetőséget ad, és el is engedhetik magukat. Ebből két véglet van. Van az, hogy valaki csinál egy olyan elképesztő jót, hogy úristen, az emberek kíváncsiak lesznek a történetre. Bizonyos versenyeken el is várt, hogyha már csinálunk egy saját karaktert, akkor írjunk mögé egy minimális történetet. Meg van az, hogy felvesz egy szokatlan kalapot és szoknyát, és akkor ez most az én karakterem, és így elbaromkodják az egészet, de azért jobb a másik, meg gyakoribb is. Igen, itt a karakteralkotásnak a 3 fő pontja, és azt hiszem,
kezdünk a névvel is, hogy milyen egy jó karakternév. Szerintem a könnyen megjegyezhetőség, megint oda jutunk vissza, mint a nem túl sok szín használata. Egy márka. Nem jó, hogyha egy karakternek túl hosszú, túl bonyolult a neve, vagy fogalmunk sincs, hogy kell kiejteni. Bár mondjuk ugye ez a közönségtől is függ, hogy brit, vagy magyar, vagy nemzetközi, de jó, hogyha tudunk rá könnyen utalni, vagy van egy olyan beceneve, hogyha hosszú vagy bonyolult a neve, ami neki egy márkája lesz. Például érdemes arra figyelni, hogy több főhősnek legyenek eltérő nevei. Nem szerencsés, hogyha egyforma kezdőbetűkkel kezdődnek a karakterek, a főkarakterek neve. Például én sosem értettem ezt a Sauron-Saruman dolgot, ez kiskoromban mindig nagyon összezavart, és egy karakter nevének a hangzása is sok mindent elmondhat róla. Utalhat a származására, vagy éppen arra, hogy ilyen nagyon rejtélyes, nagyon más, mint a környezetének a neve, ez mind-mind elmond dolgokat a karakterről. És akkor szimbolikus vagy beszédes nevek, szintén képregényeknél divat ez a Tony Stark, hogy Stark hű de rideg, akkor ott valami gép van a háttérben, ezeket kihasználni. Ezek nagyon jók, ha beszédes egy név, viszont elviheti egy ilyen gyerekes dologhoz, hogy hát ennek nagyon vicces alliteráló neve van, akkor már nem vesszük komolyan. Ilyenkor komolyabb témánál érdemes a szimbolikus neveket megnézni. Szimbolikus nevek nagyon jók, régi istenek, istennők nevei. Hogyha nem is az ember egyből kapcsol, hogy mit tudom én, Poseidon, akkor valami tengeres dolog, tehát ez nagyon egyértelmű, bár van, amikor ez is szerintem simán működik. Rengeteg egyéb kultúra van, meg kisebb, nem olyan ismert isteneket kiválasztani, és aki eléggé érdeklődik, utána fog keresni, vagy bele fog botlani, és egy ilyen mögöttes tartalmat fog észrevenni. De nem csak istenek, például, hogyha egy karaktert Viktornak nevezünk el, akkor az jut eszünkbe rögtön, hogy egy győztes alkat, egy célra törő valaki. Hogyha egy karakternek az a neve, hogy Bella, akkor szinte meghatározzuk, hogy neki az a fő aspektusa, hogy ő szép. Tehát azért ebből is vannak olyanok, amik túl vannak egyszerűsítve, van, amik komolyabbak. Állítólag annyira nem tudom pontosan idézni, de a Harry Potterben vannak ilyen nagyon beszédes nevek, amiket neki így érdemes utána nézni, aki igazán. Ja, igen. Jó, más mikrofonhoz vagyok én is szokva. Folyton lekapcs, fölkapcs. Szeretettel köszöntünk mindenkit. Az Irodalmi Színpad második előadása következik, tippek karakteralkotáshoz címmel. Sok szeretettel köszöntöm itt Riltát köreinkben. Először is kérnék szépen egy rövid bemutatkozást. Sziasztok, Rilta vagyok. Ezt az előadást elsősorban kezdő karakteralkotóknak, rajzosoknak vagy szerepjátékosoknak állítottam össze, de hát ha olyan is fog hallani valami érdekeset, aki ebben már mélyebben benne van, vagy profibb. Amúgy én digitális grafikus vagyok, elég sokat dolgoztam a képregény szakmába, főleg mint nagyobb képregényrajzolóknak besegítő, aktívan szerepjátékozom, és hát amatőren írással is próbálkozom, úgyhogy úgy jutottam el idáig, hogy megcsináljam ezt az előadást. Sok barátom kérdezgetett ebben a témában, és ők vettek végül is rá erre. Ha már a képregénynél tartunk, a képregény műfajjal szemben Magyarországon sajnos van egy fajta előítélet, hogy ez a szórakoztatóipar terméke, csak bizonyos körökben van elismerve, hogy ez egy önálló művészeti ág. Képregényekről is többnyire a négy szénnyomásos szuperhősökre asszociálnak azok, akik nem ismerik annyira ezt a műfajt, holott ez egy nagyon sokrétű műfaj, hiszen más az amerikai, az európai, ázsiai stílusú képregények, képi világa, színvilága, sőt, az is egy érdekes történet, hogyha a szuperhős képregények színvilágának változását végig tekintjük. Első körben akkor beszélhetnénk a színek szerepéről is.
A karakteralkotást én általában 3 fő részre bontom. A karakternek van egy jelleme, van egy külseje, és a harmadik rész a név, ami szintén nagyon meghatározó szerintem. Ugye a színek az mindenképpen elsősorban a dizájnhoz, a külsőhöz kapcsolódnak, de ezzel ugye a jellemre is vissza tudunk utalni. Ha a színekről beszélünk, vagy színes képregényről, én azt tudom alapvetően javasolni, hogy egy karaktert 3-4 főszínnel le lehessen írni. Hogyha valaki képregényt rajzol, akkor megtanulja egy idő után, hogy nagyon gyorsan, nagyon sokat kell rajzolni, és hogyha még időt is töltünk azzal, hogy igényesen kiszínezzük, egy idő után egy nagyon részletes, nagyon-nagyon sok színből álló karaktert nem fogunk tudni pontosan visszaadni mindig. Ha belegondolunk abba, hogy vannak ezek a tipikus Marvel DC képregények, amiket azért mindenki így vagy úgy ismer, ott is ugye nem véletlenül van mindenki kezes lábasba, ami néhány színű. Ez egyrészt azért alakult szerintem így ki, mert ruhákat rajzolni mindig nehéz. A rajzosok nagyon sokat töltenek azzal, időt töltenek azzal és gyakorlást, hogy egy megfelelő anatómiát megtanuljanak, viszont amikor gyorsan kell rajzolni sokat, akkor nincs idő, hogy ezt az anatómiát eltakargassák mindenféle csili-vili és szép ruhával, sokkal egyszerűbb nekik, hogyha csak rajzolnak egy vonalat a nyaknál, és akkor kész, a kezes lábas ki van színezve. Másrészt a szín is egy márkája a karakternek. Tehát messziről látjuk, hogy kék, piros, meg fekete a haja, na ez Superman lesz. Vagy Green Lantern, zöld lámpás, fekete-zöld, ugye az alapképregényben ő egy fehérbőrű figura volt, aztán volt egy változata, ahol egy afroamerikai, de ezek is a színek egyfajta márkák. Akkor most nem hoztam el, vagy nem tudom mutatni ugye a PPT-t sajnos, de ezzel vigyázni kell, mert át lehet lendülni egy kicsit a ló túloldalára, ha egy karakter nagyon egyszínű, és ebből főleg az szokott előjönni, hogy mondjuk nagyon sötét egy karakter, nagyon fekete. Hogyha ezt regénybe írjuk le, vagy novellába, akkor ez már utalhat a személyiségére, hogy mondjuk egy zárkózott, fenyegető szereplőről van szó. De ha képregénybe rajzoljuk, a sok feketétől egyfajta ilyen fekete massza lesz, ami nem különül el, kicsiben csak annyit látunk belőle, hogy egy folt. Tehát, hogyha azt akarjuk elérni, hogy egy nagyon sötét, dark karakterről van szó, akkor is érdemes legalább egy másik színnel ötvözni, ha más nem szürkével ezt az egészet. A másik véglet az, amikor meg nagyon csiri-csári színes valami, hogyha meglát az olvasó, vagy ha leírva is olvassa, egy nagyon színes karaktert nem fognak komolyan venni. Mert mi ez a papagáj? Ez már rögtön gyerekes, vagy akkor arra utal, hogy egy infantilis valakiről van szó. Másrészt, hogyha annyira színes karakterről van szó, ránéz az ember, és epilepsziás roham, úristen, mi ez a színkavalkád, és abba is bele kell gondolni, hogyha mondjuk rajzoljuk, és kicsiben látszódik a karakter, akkor egy ilyen pici rajzon nem fog látszódni az a 25 szín, amit használtunk hozzá. Ami egy karakternél meghatározó, a bőr, a szem és a hajszín, és akkor a ruhába 2-3, hogyha képregényről van szó. Persze, hogyha mondjuk egy történetet külön illusztrációkkal gazdagítunk, akkor lehet ezt részletezni, meg kell is, de ezek az alapelvek, a mentén érdemes a színezésnél gondolkodni. Az előbb említetted a jellemet, karakter jelleme, amely hát egyrészt ugye a ruházata is, ahogy mondtad, jelzi, de azon túl tehát hogyan lehet egy jellemábrázolást mondjuk egy állarcos karakternél ezen túl, tehát azért ott már történetnek is szerepe van, de mégis hogy lehet ezen kívül? Hát most először az jutott eszembe, hogy igen, tehát a karakternél nagyon nehéz elválasztani a külsőt és a jellemet. Tehát, hogyha van egy karakter, mondjuk akár egy rajzosnak, egy grafikusnak, a mögött már biztos van történet. De van olyan, hogy képregényben néhány képkocka alatt ki kell domborítani esetleg ezeket a főjelzőket. Itt például nagyon sokat segíthet egy karakternél a ruházat mellett a testtartás, az alkat. Ugye a karaktereket nagyon jellemzi a nem, a kor, akkor, hogy ugye milyen stílusban van felöltözve, hogy ebből adódhat, hogy milyen foglalkozása van. Például, hogyha látunk egy nagy darab vörös szakállas embert bőrköpenyben, és nem tudom, fúvóka van nála, akkor valószínűleg az
az egy kovás lesz, és akkor ezzel már úgymond képregénybe se kell magyarázni. De hogyha ugye regényről van szó, vagy novelláról, ahol írunk, ott az segíthet, hogy mondjuk a járását, a mozgását leírjuk, hogy hogyan ér a tárgyakhoz, mennyire lendületesek az ő mozdulatai, mert szerintem már ez is nagyon sok mindent elmesél egy karakterről. Egyébként még a színekre visszatérve eszembe jut, hogy a Marvel képregényeknél gyakori az, hogy például az ellenség ábrázolása, hogyha a szuperhősök egy ellenséges csapattal szemben küzdenek, akkor gyakori megoldás volt az, hogy az ellenséges katonákat is egyenruhába öltöztette a rajzoló, állarcot vagy valami védőszemüveget húztak rá, és akkor ilyen egyenmassza lett belőle. Nyilván ez is egy olcsó megoldás volt, ugye nyomdailag is, de ezentúl azért az egyediség ábrázolása az is egy fontos szempont. Az előbb is ugye szó volt róla, hogy a különböző színek ne legyen túl színes, illetve sokféle hasonló képességű hősnek valahogy az összeegyeztethetősége, hogy egyáltalán mondjuk maradjunk a hősöknél, mennyi hőst bír el egyszerre az olvasónak vagy a nézőnek a látótere, tehát végülis hol a határ? Azt vettem észre, amikor mondjuk ilyen tömegjelenet van, hogy tehát mondjuk a nagy rajongó. És nem árt arra sem ügyelni, hogy egy karakternek, tehát ha mondjuk nőről van szó, ha egy női karakternek azért ne legyen túlzottan férfias hangzású neve, és fordítva is. Vagy akkor igen, okkal. Szóval tudatos legyen ez az egész, ez szerintem mindig nagyon fontos, hogy tudatos folyamat legyen a névválasztás, vagy legalább legyen mögötte valami sztori. Ne csak az, hogy felcsapjuk a szótárat, vagy például, hogyha fantazit akarunk és nagyon-nagyon eredeti neveket, akkor világatlasz. És mondjuk egy ilyen keleties arab kinézetű karakternek akarunk valami nevet, de ötletünk sincs, hogy hol kezdjük, akkor Google Map vagy rendes nagy atlasz, és akkor ott az arab térségben helységneveket összekombinálni, variálni, fordítva leírni, és akkor megadja a fülnek azt az alaphangzást, hogy igen, ez valamilyen keleties, vagy pont, hogy északi lesz, és akkor ezzel is segítünk egy kicsit az olvasónak, vagy ugye mondjuk, aki képregényben nem látjuk, hogy milyen a dizájn elsőre, és mondjuk az információadagolásnál nem is helyes, hogyha rögtön egyből leírjuk az egész karaktert, hogy néz ki, hanem így később derülnek ki dolgok, ezzel is kicsit adagolunk, vagy akár gondolatba belefűzzük a nézőpont karakternek, hogy milyen érdekes, keleties hangzású neve van, vagy szokatlan neve van. Közben nem nagyon szedte össze magát. De már kattintottam, és itt... Igen, már tovább mentünk. Ez nem a következő? Nem, ez már 2-vel arra. Ez van most, és a következő. Addig megkérdezném, hogy ugye én már itt látom, hogy a karakterhez nem illő neveket kerüljük, tehát például, hogyha a karakterünk mondjuk ilyen kelet-ázsiai vagy indokínai kinézetű, akkor hozzá egy latinos vagy északi skandináv hangzású név valahogy az nem passzol. És fordítva is egy északi kinézetű karakterhez egy afrikai hangzású név nem igazán passzol. És hát persze, hogyha nehezen kiejthető, vagy nem beszédes, és ugye a hitelességre még visszatérve, tehát egy fantázi világban, amely mondjuk, ahol lovagok, barbárok élnek, ott azért nagy valószínűséggel, hogy a mi neveinknek is van jelentése, tehát nagy valószínűséggel ott is a név valamit jelent, és erre nem árt utalni egy történetben.
Igen, vagy akár ilyen, mint a görög eposzokban, hogy hozzátenni valamit, hogy igen, eposzi jelző, vagy akár ilyen egyszerűbbeket, hogy krogga bátor, vagy valami, bár ezzel már nem akarom így elbagatelizálni, tehát valahova ez belefér. Hogy ahol a nevet, az indián harcosoknál a nevet ki kell érdemelni, tehát azután kapja, hogy éppen egy sikeres vadászat vagy egy csata után van. Jó, ő meg volt nagyjából. Igen, és ezt a pontot már nagyjából megbeszéltük, hogy jellemszemélyiség, és hogy az ábrázoláson hogy jeleníthető meg. Ugye az arckifejezés volt a másik, amit úgy kikerültünk, mert a maszkokról volt szó, hogyha azt se látjuk, de egy állandó arckifejezés sok mindent elárulhat egy karakterről, és ruházatnál ugye ott van, hogy például, hogy mennyire igényes a ruházata, ez mind írásban, mind ábrázolásban látszik. Hogyha valaki egy utazó, egy vándor karakter, de mégis figyel arra, hogy ne legyen csupasz sárszakat, ez szerintem már rengeteg mindent elmesélhet egy karakterről. Igen, szintén személyiségnél, beszédstílus és jellemző szóhasználat, ez talán inkább írásban mérvadó, és oda van írva a tételmondat, ezt mi egy ilyen szerepjátszás során kísérleteztük ki. Ha egy karakter szájába adunk 2 vagy 3 tételmondatot, amit neki nem is kell konkrétan kimondani, de őt jellemzi, sokkal könnyebb magunkat tartani ez a karakterhez, hogy ne essünk ki a szerepéből. Szerintem az íróknál is nagyon nehéz lehet, hogy ugye teljesen más személyiségeket formálnak meg, mint saját maguk, még akkor is, ha néha van ugye kapcsolódás, és nehéz lehet minden szituációban benne maradni a karakterbe. De hogyha vannak ilyen tételmondatok, ezek olyanok, mint kapaszkodók, állandó pontok, ezek előre lendíthetik. Akkor szintén írásnál például a káromkodások, hogy mit használ, mennyire erősen, nagyon meghatározza a karaktert, és a jellemző szóhasználat, ha valaki nagyon kifinomultan beszél, nagyon figyel arra, hogy ne mondjon csúnyát, hogy udvarias legyen, egy ilyen mesterkélt stílusa van, még valaki mondjuk nagyon nyers, és lehet érezni, hogy emögött nincs akkora tudás, de mondjuk egy nagyon őszinte karaktert ismerünk meg általa. Szokások, gesztusok, ez mind ábrázolásnál, mind írásnál előjön, ha egy karakter szereti dobálni a haját, akkor tudjuk ezekből a young adult vöröspöttyös könyvekből, hogy minden női karakter nagyon harabdálja az ajkát, mert az a bizonytalanság, de valahol ugye ilyen erotikus hatása is van. Ezt ugye szeretik elsütni, még mondjuk egy férfinál egy nagyon laza tartás, egy ilyen alfaságot sugall, hogy ő nagyon a helyzet magaslatán van. Ez pont olyan, amit magánál az ábrázolásnál, de leírásnál is nagyon érdemes használni. És leírásnál ilyenkor néha amúgy a karakterrel kapcsolatban nem is a konkrét tényeket kell nekünk leírni, hogy piros sapkában van és zöld pólóban, és ő amúgy egy hihetetlen szépség, hanem a környezetének a reakciója. Mert azt nehéz leírni úgy, hogy ne legyen béna, hogy ő hű, de szép, de ha mondjuk azt írjuk meg, hogy egyszerűen minden szem rászegeződik folyton, vagy mondjuk egy nagyon ijesztő kisugárzású valakiről van szó, hogy lefagy a levegő, amikor a terembe lép, az sokkal hatásosabb, és nem annyira konkrét. És szerintem ez is sokat segíthet. És igen, még itt személyiségjegyeknél, amit volt egymásnak ellentmondásos, főbb, apróbb, ezek, amik megadják az árnyaltságát, a mélységét a karakternek, és ugye a karakter háttere nagyon befolyásolja a személyiséget, honnan jött ki ő, a múltat, szerintem nagyon fontos tudni. Még akkor is, hogyha nem vagyunk vele biztosak, vagy benne biztosak, hogy mit akarunk ezzel kezdeni, vagy mondjuk szerepjátéknál majd alakul, ahogy alakul, azt, hogy honnan jött, azt érdemes letisztázni, meg lekonkretizálni. Igen, a háttér fontos, hiszen a karakter motivációját is feltárja. Na most itt a háttérábrázolásnál itt lehet, hogy óhatatlanul is vissza kell nyúlni a múltba. Na most egy novella regény esetén ott könnyű a
a múltat ábrázolni, de mondjuk egy tévésorozatban, filmen vagy egy képregényben már nehezebb, mert a kamera csak a jelen időt ismeri, tehát ott ténylegesen, ha egy flashbacket ábrázolunk, ki kell írni, hogy 1 órával ezelőtt, 2 nappal ezelőtt, 1 évvel ezelőtt, sőt a képregényben is, és gyakran szoktak az alkotók, hogy esetleg más színvilággal, kicsit halványabb vagy sötétebb tónusú színvilágot alkalmaznak, hogyha egy-egy szereplő esetleg visszaemlékezik. Igen, ezt szokták be, hogy ugye filmeknél van ez a tipikus, az a hullámzós effekt, amit ráraknak, hogy hú, akkor most ez régen történt. A keleti képregényeknél van egy bevett dolog a flashbackekre, alapvetően fehér alap, és azon van minden megjelenítve. Ha flashback van, akkor a kitöltő részek, ahol nincsen rajz, ami kilóg a képkockán kívülre, az fekete. És akkor valahogy ezt így, nem is tudom, hogy mikor tűnt ez fel, de úgy érzi az ember, hogy ez régebbi. Akkor néha nehéz karaktereket fiatalabban ábrázolni, főleg úgy itt a korosztály, hogy mondjuk egy fiataloknak szóló képregény vagy történet valószínűleg alapból fiatal karaktereket mozgat, és azt veszem észre, hogy ugye úgymond úgy szeretik az emberek a szempontkaraktereket, ahogy öregednek, vagy öregszenek, úgy öregebb szempontkaraktereket választanak maguknak, azok lesznek szimpatikusabbak. Tehát itt vannak ilyenek, de amit mondtál, hogy ez a színek visszavétele, vagy egy ilyen szürke layer árnyalat rárakása, ez szokott ebben segíteni. Bocsánat, közben megnézem, hogy időnk. Ja, jó. Erről már úgyis beszéltünk? Erről beszéljünk, még van még 8 percet szerintem. Rendben, akkor nagyon meghatározza a szereplőnket, hogy hogyan viszonyul a környezetéhez. Hogy mennyire nyitott, hogy a családjáról nem is beszél, vagy folyton felemlegeti, ebből már tudjuk, hogy mennyire szociális. Érdekes, hogy az állatokkal hogy bánik. Ha például van egy hátas állata, fantaziban, van-e egyáltalán neve? Beszél-e hozzá, vagy csak egy tárgyként kezeli? Vagy ha tárgyként kezeli, miért? Mert fél, hogyha elveszíti, akkor fájni fog neki, vagy egyszerűen tényleg ennyire nem érdekli. Hogyha bejön a képregénybe, akár regénybe egy új karakter, és azt veszük észre, hogy nem érdekli, hogy mi történik körülötte, hogy egy ilyen flegmatikus személyről van szó, akkor az már elmondja, hogy vele történt valami, ami ezt kiváltotta belőle, fél esetleg attól, hogy közel engedjen magához embereket, mert fél a veszteségtől, ez ugye egy nagyon gyakori visszatérő szokott lenni. És még itt lehet, hogy átugrok néhány diát, de ki akarok egy fogalmat emelni. Igen. Ez most visszaugrott, nem teljesen értem, de mindegy. A mélyriszú fogalma, ezt még gyorsan szeretném tisztázni. A mélyriszú megjelenik rajzolásban, és amúgy is, tehát regénykaraktereknél. Ez azt jelenti, a mélyriszút úgy tudjuk leírni, mint ez a tipikus sablonos karakter, de nem azért sablonos, mert szürke-egér, ami amúgy most divat is mostanában nagyon szürke-egér szempontkaraktereket hozni, hogy könnyebben tudjon vele az olvasó azonosulni, ami valahol érthető, de néha átbillen oda, hogy nincs személyisége a fő karakternek, és csak egy ilyen tárgy, akit dobál a környezete. Na, a mélyriszú az ellentéte, és ez azt jelenti, hogy túl sok sablonos, klisés dolgot vonultat fel. Nehéz karaktert alkotni, hogy egyensúlyban legyen a mélyriszú és a szürke egérke között, mert vannak dolgok, amiket muszáj belerakni, hogy izgalmas legyen a karakter, de ha ezzel megszalad a kezünk, akkor kapunk mélyriszút, ami hát a fent írott kliséket mutatja, különleges színű szem, különleges színű haj, amúgy angyalok leszármazotta, ő a kiválasztott próféta, és mindenki belé szerelmes, ő a legszebb a vidéken, akkor igazából félvámpír is, és ha ez nem lenne elég, a nagyapja egy isten volt. Szóval itt most el lehet a pontokat, még van rengeteg. Itt tényleg lehet egy-kettőt kiszemezgetni, hogy amit bele akarok rakni, viszont ha túlbillen az egész, akkor annyira nem fog tudni azonosulni az olvasó, vagy ugye aki követi a képregényt, hogy hát mi ez? Ennek ugye oda térünk vissza, hogyha valaki halhatatlan, túl tökéletes, akkor így nem izgulunk érte, mert úgyis megoldja, ez úgyis mindent tud, jaj, majd úgyis kiderül, hogy amúgy halhatatlan, vagy fel tudja magát támasztani, vagy valami, és ezzel megöljük a karaktert. Igen.
Szerintem a dizájnról már eleget beszéltünk, ha ilyen kevés időnk van. Na, inkább a példákig akarok eljutni. Túl sötét karakter. Hát látjuk, hogy valami macska. De amúgy, tehát hiába van mondjuk anatómia tudása rajz mögött, semmi nem látszódik, mint egy paca. Ha ezt elképzeljük egy monitoron is ekkora kis képkockába, semmi nem fog látszódni, nem fogjuk látni az arc pofa kifejezéseit, vagy csak minimálisan. Hogyha amúgy nem egy ilyen void lényről van szó, akkor azért ezt így nem tudom ajánlani. Túl színes karakter, hát nem tudom, hogy ezen kell-e valamit ragozni. Akkor sablonos karakter, ő egy külföldi szerepjátékos karaktere, és biztos nagyon haragudna, hogyha ezt látná. Ő Tira, a harcos, hát nem tudom ki az, akinek nem Red Sonja jut róla eszébe. Tehát az idősebb korosztályból a vöröshajú, bögyös harcos nő alul öltözve, ez egy ilyen klisé vonat, tütüt. Na, itt már egy kicsit itt ezek a karakterlapok, amiket így összeszedtem, nem, ott van az aláírás, de így nem konkrét alkotók miatt, akik például tetszenek. Itt van egy karakter, mit szűrünk le belőle, ruházat alapján egy sci-fi karakterről van szó, látjuk a hátán a sérüléseket, nehéz múlt, de ez nem rögtön szembetűnő. Akkor, ha megnézzük a kézi fegyverből például a színek miatt ez a csatabárd, ez eléggé feltűnő. Tehát ez egy ilyen szimbóluma lehet a karakternek. Ugye ez inkább a keleties vonal, egy stilizált karakter, de szerintem ez például nagyon rendben van. Akkor itt egy komolyabb, kidolgozottabb, nagyon jól mutatja az arckifejezéseket, ezt a csibész beállást rögtön süt a karakterről, hogy biztos egy ilyen kis jókedvű, ravasz figura, nem biztos, hogy lawful good, szóval lehet, hogy van némi hátsó szándéka, de akár az arcszörzet vagy a fülbevaló is elmondja, hogy ő nem egy olyan komoly, tehát ő lazán veszi a dolgokat. Szintén karakter, itt az arckifejezéseket érdemes megfigyelni, hogy mi az, amit az alkotó alapból mellé rakott, ebből szintén le tudunk személyiséget szűrni. Látjuk, hogy valami hivatali ember, de a ruházatából szintén rögtön látszódik, hogy valami sci-fi kötődése van, mert ugye nagyon szabadon értelmezi a egyenruhát. Akkor itt egy ilyen bizonyos antrófőri karakter. Itt azt akarom mutatni, hogy ez egy nagyon részletes karakter, mert látjuk, hogy ékszerektől kezdve minden be van mutatva rajta, viszont nem túl sok, nem billen át abba, ahol rengeteg szín volt. Ha lehet, ez a karakter kapna még 2 színt magára, vagy egy nagyon elütő szemszínt, akkor már sok lenne. De ezt a harmóniát valahogy így meg kell próbálni eltalálni. És ez lenne a vége, amiről beszéltünk, hogy ugye mitől szerethető egy karakter, amit már nagyjából elmondtam. Hát nagyjából le is járt az időnk, úgyhogy köszönjük szépen az előadást. Köszönöm a lehetőséget. Köszönjük. És akkor... És akkor egy rövidke szünetet tartunk, utána pedig a szuperhős ideálokról lesz egy szintén érdekes előadás.